Na akkor hétfő alkalmával dicsértessék nektek, gyermekeim. Hétfőn kezdtünk, vagy nem ezzel kezdtünk, azzal kezdtem egy 800-as Intruder, igen, rotációs kap, a fűnyírót is javítunk, meg elektromos kerékpárt is javítok. Az a szomszédé, szomszédnak meg kell csinálni mindig mindent, az meg az enyém, baszott beindulni, de még nem került rá a sor. Úgyhogy majd valamelyik nap majd megcsinálom azt a fűnyírót. Ugye, aki azt mondja, hogy ide fűnyírót kell hozni, meg rotációs kapát, igen, azt is meg bírom javítani. Na, ő nála, ennél az Intruder 800-asnál olyan probléma fordult elő, hogy nem ment az irányjelző, szétszették, szétkamócoltak benne mindent is, nem lett jó, elhozták, aztán tényleg szét volt benne kamócolva minden, mert a tank alatt is lett fény volt, a hátsó sárvédőn is lett fény volt, meg az anyámbüdös picsájában is lett fény volt. Aztán nem oda kötözgették a dolgokat, ahova kellett volna, és ugye a szabad elektronok ütköztek egymással, és akkor szétbaszódott az irányjelző, meg a jobboldali ködöfényszóró, vagy mi a bánatos bűbánat az. Úgyhogy, de egyébként tényleg borzalmas, amilyen az elektromos dolgokhoz nagyon kevesen értenek. Ez is az összes bandázsolás végigvágva, csupaszan a vezetékek, hagy ne soroljam, tehát kész kulimajsz volt ott a tank alatt, illetve ugye a lámpatestbe. Mindent összebandázsoltam, mindent összeforrasztottam, mindent leszigeteltem, kapcsoló szét lett szedve, ki lett tisztítva, ugye ezen a típuson van vészvillogó, és az is szét lett szedve, az is ki lett tisztítva. Szét lettek húzigálva a kis rugók, hogy minél jobban, ugye nagyobb newtonméterrel nyomja magához az érintkezőkhöz, úgyhogy most már jó, viheti a gazdája, lett neki szólva, holnap fogja elvinni. És akkor itt van ez a csodálatos KTM, ez olyan, mint a BMW, ez a 990-es KTM, ugye még egy 10 köbcenti kellett volna, hogy ezres legyen, de nem sikerült a KTM-nek még 10 köbcent is belesajtolni. Na őnál az van, hogy ez a srác már egyszer elhozta ide ezt a motorkerékpárt itt a kapuba, megvizslattam, mert azt mondja, hogy a hátsó hengertől valami csörömpölés jön, amikor beindítja, és aztán nem sokra rá, amikor elkezd már a motor pár percig járni, akkor abba hagyja. Én mondtam neki, hogy valószínűsíthetően a hátsó, ugye ennek a hátsó vezérmű lánc spanolója ilyen hidromechanikus, tehát van neki rugó előfeszítése is, és ugye amikor megjön az olajnyomás, az a cirka 3,5 bár, akkor ugye rásegít az olajnyomás is, hogy előfeszítse magát ezt a csodálatos vezérmű láncot, de mondtam neki, hogy majd megnézzük, de mielőtt még időpont lett volna neki, beindította valamikor, és akkor azt mondta, hogy nem marad abba az a kopogás, vagy csörömpölés, és valójában beindítatlanul hozta el egy furgonnal, vagy futóval, már nem emlékszem, és én sem indítottam be, most szét lett szedve,
Hát a hátsó hengernél ott totálisan, ugye ez ilyen vegyes vezérlésű, tehát ez van egy ilyen a hátsónál, illetve az első keréknél vezérmű közlő kerék, ugye egyik oldalára jön fölfele a lánc, a láncocska erre az oldalára, most egy kézzel nem tudom fölrakni, de arra, erre az oldalára jön fel a lánc, és akkor ezen a fogaskereken keresztül pedig hajtja itt a kipufogó, illetve a szívó tengelyeket. Nem bírom fölemelni, vagy ha fölemelem, akkor szétpotyog. Na mindegy. És valójában ugye ezeknél a kipufogó, illetve szívó szelepnél nincs rajtam a szemüveg, de valahol van két pötyi, és a pötyi itt kell a pötyinek állni, ott kell a pötyinek állni, és teljesen egy teljes foggal ki volt menve a hátsó henger a vezérlésből, és remélhetően mondjuk még nem mértem meg a láncot, mi újság van vele, remélhetően csak vezérmű láncot fogok nála cserélni, de ugye ennél a KTM-nél szét kell szedni az Atya Úristent is, ugye az előső hengernél, hogyha ki akarod cserélni, ugye a vezérmű láncot, ugye ide jön ez a balance tengely, mindkét oldalt van egy ilyen profi kis súly, ugye oda jön a vezérmű lánc, ami fölhajt ide a közlőkerékre, amit már mutattam, és akkor a két vezérmű tengelyt már fogaskerékkel hajtja meg. Ezt a közbenső balansz tengely, ami egyben ugye a vezérmű segédtengely, vagy hogy az anyám picsájába mondjam, már ugye itt van ez a hátsó hengernek, van itt a lánckereke, erre ugye feljön még egy balansz súly, és akkor úgy jön föl rá. Ez, lemerült a lámpám, de jó, ez a fogaskerék, amely ugye foghézag szabályzós, tehát egy rugó ellenébe a foghézagot szabályozza, ott van a balansztengelynek a másik része, nem úgy van megoldva, mint a Hondánál, mert ugye a Hondánál sima spirál rugók vannak, őnála egy ilyen zégergyűrű jellegű előfeszítő rugó van, és akkor ugye ő feszíti elő itt a fogas keréknek a foghézagját, ugye itt van a főtengely vég, és akkor maga a balansztengely innen kapja meg a hajtást a főtengelyről, és akkor lánccal innen hajt fel a segédkerékre, illetve a másik oldalról, amit már mutattam, ugye onnan hajt fel a vezérmű lánc, ismételten a segédtengelyre, majd a segédtengelyről, ugye fogaskerék áttétellel hajtja meg a szívó, illetve a kipufogó mi a szent szart, ügyköstengelyt. Remélhetően nem hátsó hajtókkal csapágyas, mert az a ügyfél, meg én is úgy hirtelen azt gondoltam, hogy az, de nem kopog, nem kopogó hangja volt, hanem ilyen vezérmű lánc, csattogó faszom hangja volt, és innen hátulról jött, tehát nem innen lentről. Remélhetően csak ez lesz neki a hibája. De hogyha annyira, az a baj, hogy ilyen kezdődő hajtókar, csapágyasságot nem igazán lehet így megállapítani, de ugye ebben a KTM-ben ugye itt helyezkedik el egy papírszűrő, egy nagy baszott papírszűrő, azt ketté vágtam, mert ugye azon
azon a furaton keresztül belülről kapja meg a nyomást, és akkor belülről nyomja kifele ugye az olajat, ami először ugye a főtengelybe jut, a másik oldalról, és akkor úgy a hajtókat, illetve a hajtókar csapágyakat olajozza, és a másik oldalról van neki egy hátramenő furata, ami ugye a kuplung tengely, illetve a váltót olajozná. Természetesen ugye a főtengelyről fölmegy ugye a vezérmű tengelyekre is az olajzás, sőt van neki ugye egy vezérmű lánc, egy pici fúvókán keresztül a vezérmű láncra is priccolja első-hátsó hengerre a nyomott olajat. Ugye kettő, mondjad már mi a franc, két olajszivattyúban van ebbe a KTM-ben, mert nem elég egy, ugye, mert száraz karteros. Az egyik szivattyúnak az a feladata, hogy magából a karterből ugye szivattyúzza ide az olajtartályba a olajat, innen az olajtartályból meg a nagynyomású szivattyú ugye előállítja nekünk ugye egy szelepen keresztül a 3,5 báros üzemi nyomást, ami ugye előbb mondtam el, hogy nagyjából, hogy kenődik ez a V2-es 990-es ócskavas. Jó, úgyhogy remélhetően, nagyon remélem, hogy tényleg csak a hátsó lánc csapkorászott, mert lehet itt gondolni, hogy a vezérmű, tengely, csapágy, be van rágódva, aszkalimpál, mit tudom én, mondjuk jó, már annyira még nem néztem át, de innen lehet látni, hogy ez tökéletes állapotban van. Egyedül, ahogy szedtem szét, egyedüli hibát azt véltem felfedezni, hogy ez a hátsó vezérmű lánc, ez igencsak libeg, úgyhogy két vezláncot, meg két feszítőt fog szerintem kapni, össze lesz rakva, és akkor majd meglátjuk, hogy mi újság van. Semmilyen testrésem, nem testrésem, hanem testrészem nem kívánja ezt a blokkot innen kivenni és széthúzni, mert ugye ez nem vertikálisan jön szét, mint egy hagyományos idézőjelbe, nem hagyományos, hanem mint egy japán normális motor, ami ki van találva, Suzuki, Kawasaki, Yamaha, meg mit tudom én mi. Ez kérlek szépen horizontálisan jön szét, mint a Pannonia. Na ezzel itt lehet kilódani. Emlékszem, hát ez hasonló, mondjuk azért a TL1000R, az kicsit szopatósabb, mint ennek a fostalicskának, a blokkjának a széthúzása. De tényleg, tehát itt a hengerfejtő kezem minden szírszar le kell róla ugye húzigálni, hogy magát ugye horizontálisan, tehát így szét tud húzni a blokkot, és akkor ki tud cserélni magát a hajtókar csapágyat, illetve a főtengely csapágyat. Tehát egy ilyen V2-esnél mire egy V2-est összerakok, így szétszedem, összerakom, addigra két sor 4-es lazán megcsinálok, és pénzben az sokkal több, mint ezt a fost széthúzni, meg összerakni. Bár mondjuk duplán kell akkor számolni, így van. Na mindegy, azt mit akarok mondani, a TL, emlékszem, még sűdő voltam, aztán van a Suzuki-nek egy TLR 1000R, ugye amikor kiadták, azzal kurva nagyot akartak fakítani, meg tényleg fakítottak is vele, mert tényleg a akkori kar technikája, futómű, meg minden bánatos faszom benne volt, de ugye ez egy beteg egy jószág, az 1000R, az kibaszott. Igazam is van, kibaszott beteg. Na, még egyszer igazam van. Hátsó hajtókar csapágyas szokott lenni az a Suzuki,
a Suzuki-nek egyik legelbaszottabb motorkerékpárja, és azt még sűdű koromba csináltam egy olyat, mert amúgy meg nagyon ritka, ugyanolyan ritka, mint a VTR SP1, SP2, csak ezek Hondák. Ezek nem szoktak elroblani, mint a Suzuki-nak, ugye a magam ellen beszélek, mert én Suzuki-s vagyok, Hondás, de tényleg az 1000R az nagyon el lett kalapálva, ugye hátsó hajtókar csapágyas volt, és széthúztam. Itt van, emlékszem rá, akkoriban jártam suliba, mondom, már jó, beviszem a suliba, azt akkor majd sokan, több szem többet lát, gyorsan összerakjuk, be is vittem a suliba, engedélyt kértem, a faszom, bevittem, hát kb. 5 perc volt, még megnézték ez a blog belsejét, illetve, hogy mik vannak abba 1000R-be, és utána 5 perc múlva szartak a fejemre, úgyhogy nekem kellett összerakni egymagam, holott azzal a szándékkal vittem be, hogy majd mindenki azon fog dolgozni, de nem. Úgyhogy magam maradtam akkor is, és összeraktam, végül is jó lett, ment, de nem sokáig utána kuplungos lett, bla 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 bla, tehát a tulajdonos az életét is ráköltötte arra a fostalicskára. Na, ennyit erről a kis 1000R kitérőről, ugye 990-es KTM. Nincs itt hozzá semmi, úgyhogy majd rendelni fogom hozzá a cuccokat, össze lesz pattintva, és amit idáig megnéztem, azzal ugye probléma nincsen, de még jobban átszemezgetem, és igazam is van, és utána majd meglátjuk, hogy mi a bánatos faszom lesz ezzel a szarrakással. Jó? Úgyhogy ha valaki ilyenről álmodozik, akkor gyűjtsön még egy kis pénzt, aztán vegyen inkább SV-t. Jó? Na, ennyi volt ez a kis hétfői videó. Köszönöm, hogy néztetek. Sziasztok!